Rabosították Szilvási Györgyöt, akit 4 órán át vallatott gyanúsítottként a központi nyomozófőügyészség az UD ügyként elhíresült lehallgatási botrányról. A nyomozóhatóság szerint a Gyurcsány kormány titkosszolgálatokat irányító minisztere megalapozottan gyanúsítható egy rendbeli hivatalos személyként folytatólagosan elkövetett, különleges személyes adattal való visszaélés büntettének elkövetésével. Gyurcsány Ferenc régi bizalmi emberét a Fidesz frakció igazgatója, Répási Róbert jelentette fel tavaly szeptemberben a legfőbb ügyészségen. Az ellenzéki politikus szerint a kisebbségi szocialista kormány minisztere törvényt sértett azoknak a titkosszolgálatok által rögzített telefonbeszélgetéseknek a nyilvánosságra hozatalával, amelyeket az UD Zrt. Nevű vagyonvédelmi cég egyik tulajdonosa folytatott az Orbán kormány 2 titokminiszterével. Szilvási György tagad és panasszal élt a gyanúsítás ellen. Levették az ő lenyomatát? Kérem? Levették az... Ilyenkor szokásos eljárást, amikor teljesen mindegy, hogy megalapozott vagy nem megalapozott a vád vagy a gyanúsítás, ezt megteszik, ezt velem is megtették. És mit lefényképezték, vagy valami hasonló is történt, vagy ez hogy néz ki? A büntető eljárás során szokásos eljárást alkalmazták. Nézze meg a törvényt, nyilván tudni fogja, hogy mit kell ilyenkor tenni. Ha a bíróság bűnösnek találja a volt szocialista politikust, 3 év szabadságvesztésre is ítélheti, mert Szilvásit a személyes adattal való visszaélés minősített esetével gyanúsítják. Mint kiderült, Szilvási hazudott, amikor azt állította, hogy a Fidesz árnyéktitkosszolgálatot működtetett. A megjelölt adatokat Szilvási György az Országgyűlés bizottsági ülésein, továbbá a sajtón keresztül több alkalommal is nyilvánosságra hozta. Ennek során a megalapozott gyanú szerint a valóságtól eltérően állította, hogy az érintett országgyűlési képviselők intenzív, rendszeres kapcsolatot tartottak az UD Zrt. Ügyvezetőjével, amely szervezetet árnyék titkosszolgálatként jellemzett.